a Debrecen összeállítását láthatják, közben a Liga Kupa döntőn pihentetett játékosok is ott voltak a csapatban, Cvitkovics, Koulibaly, Szalámi és Varga is csatasorba állt, a hideg zuhany azonban nem maradt el így sem, mindjárt megláthatják, mi volt az utolsó csepp a pohárban, de itt láthatják a Siófok összeállítását is, nagyon fontos szereplője volt a mérkőzésnek, Molnár a kapuban, ahogy azt majd láthatják, és hát ott van a csatársorban Délceg Gergely is, aki itt van a stúdióban, és hamarosan együtt elemezzük a mérkőzést, de most nézzük meg először az összefoglalót. Az első Debrecen szöglet. A rövid oldal, lecsorog a labda, Iványi büntetőt adott. Nézzük csak, ott jön, és bizony belekapaszkodott Délceg Komlósiba. Ezért jár a büntető. Cvitkovics Péter Újpesten berúgta. A 9. perc elején járunk. Nincs bent, ott a kipattanó, és a gólvonal elől sikerül megállítani. Kimaradt Cvitkovics büntetője. Molnár Péter óriási bravúrja. Tartja a 0-0-át. Megtorpant Cvitkovics, de a kapus nem ment el a mozdulatra. Egyszer, Magyarósi. Jön, Homma fejéről tovább pattan a labda, Délceg, ballalol! Hú, de jól talált el, a 13. perc végén Délceg sorozatban a harmadik meccsén is betalál. Elképesztő formában futballozik. Ráadásul ballal lövi el egy pattanás után, Verpec hiába repül érte. Tökéletes. Jannik pontosan tette le Szalami vissza Janniknak. És most kellő létszámban megint négyen fönn vannak már a debreceniek. Jön is a labda. Bódinak tökéletes! Mekkora védés! És mellé pattan a labda aztán. Nem kézről ráadásul, ahogyan Koulibaly mutatja. Meltzer. Kecskés lábát, mint a Bódi eltalálta volna, de ez megy tovább. Na, itt mi történt? És milyen színű lesz a lap? Miadinovszkinál hátsó zseb, piros lap. Gól és ember hátrányban a Debrecen. Kilépett volna Homma, ugyanis Miadinovszki lerántotta őt. Ott kapaszkodik bele. Na nézzük. Jó az! Ó, de milyen jó! 2-0 Homma! Azonnal gólra vágyják az ember előny, nem mintha mondjuk ez egy zicser lett volna, sokkal inkább egy zseniálisan eltalált szabadrúgás. Ünnepelni pedig most már ezt követően az öltözőben lehet a siófokiaknak. Nem győzelmet, de egy nagy lépést, egy idegenbeli nagy siker felé a Debrecentől, óriási változás kell majd. perc. Veszélyesen jön. De milyen veszélyesen, Tusori! 3-0! A siófoki kapitány, aki duplázott az őszi meccsen, most gólt szerez. Talán 5 perce annak, hogy az ötösről hibázott. Itt most besodorodik a labda a testéről. Novák. Cvitkovicshoz pattant a labdája. Ó, zseniális labdát adott Cvitkovics Koulibaly zicserben. Koulibaly gól. 1-3, 55. perc. Nincs még vége ennek a meccsnek. Az egy szál csatár belövi. És hát Koulibaly szédületes formában futballozik mostanság. Egymás után lövi a gólokat. Kezdte Fehérváron, folytatta a Liga Kupa elődöntőben. Rósi. De olyan magas ívben rúgta, hogy ez jó Janniknak. A csel is az. Középen az ember. Gól! Bódi fejelte a kisember. 2-3, 59. perc. Micsoda meccs kerekedik ember úgy, hogy a Debrecen ember hátrányban van. Egy jó fejese volt már, azt Molnár kifogta. Ezt most nem tudja hárítani. Tak to je pravda.
Bíztunk benne, hogy a második félidőben még 10 emberrel is meg tudjuk fordítani a meccset, de az nagyon nagy hiba volt, hogy érthetetlen módon ismét pontrugásból megkaptuk a harmadik gólt. Aztán akár még egyenlíthettünk is volna, ám a meccs fordulópontjai igazából az első félidőben voltak. Gondolok itt például Cvitkovics kimaradt 11-esére, vagy akár említhetném Koulibaly nagy helyzetét is, ami aztán kimaradt. Így aztán nem is lehetett más a vége, mint ez a vereség. Jó ütemben rúgtuk a gólokat, és nagyon rossz ütemben kaptuk a vége, egy kicsit izgalmas lesz, de úgy gondolom, hogy ebbe a mai magyar NB1-be az a csapat, amelyik éhesebb a másiknál, az annak győzelmi esélyei vannak.